Ebben a videóban megint ugyanavval a problémával foglalkozunk, avval a hőhíd számítással, mint az előző kettőben, csak egy picit tovább finomítjuk a modellünket. Ehhez létrehoztam a födémre már egy 3 réteggel rendelkező szerkezetet, tehát fölül egy parketta, alulról pedig egy vakolat van a beton rétegen. Lemásolom az előző hőhíd számításomat, mert a nagy része az megfelelő lesz. A képet azt törlöm, és annyit teszünk, hogy ezt a korábbi réteget innen kitöröljük a födém adataiból, és betöltjük az újat, födém 3 réteggel. Most viszont egy problémát látunk, hogy mind a parketta, mind a vakolat befolyik ide a tégla réteg alá, tégla alá, ami a valóságban biztos nem így van. Ezt a korrekciót a következőképpen tudjuk megtenni. Kijelölöm ezt a réteget, és itt egy eltolási értéket adok meg. Most először még nem a tökéletes megoldást, mondjuk 20 cm-t adok meg, és így módosítom. Ebben azt látom, hogy később kezdődik, és az a fekete nekem azt jelzi, hogy ez a modell így hibás, mert átfedés van itt rétegek között. Tehát ezt, ha kiszámoljuk, innen a tégla az 30 cm, abból lejön 5 cm a szigetelés, és hozzájön 1 cm a vakolat, tehát 26 cm a helyes eltolás érték. Hogyha így ezt most módosítom, akkor látjuk, hogy most már a vakolathoz illesztődik ez a réteg. Ugyanezt megtesszük a másikkal is, a másik réteggel, és ott is akkor megfelelő lesz. Sajnos például azt nem tudnám így egyszerűen megcsinálni, hogy ezt a vakolat réteget 1 centivel előbb fejezze be, és úgy oda bemenjen, vagy másfél centivel, mert ez egy másfél centis réteg, de ilyen apróságokat, ha nagyon akarom, akkor magában az Agros 2D-ben ezt a kiexportált projektet tudom módosítani, és akkor ezt is helyre lehet tenni. De nézzük meg, hogy ha most ezt kimentjük, még egy másik változtatást is tettem, hogy nem alul-fölül nem 8-as alfát, hanem alulról egy 10-es alfát vettem, ami egy felfelé hűlő födémnél, tehát itt egy picit jobb a hőátadás. Mentsük el ezt egy új néven, ez legyen a teszt 2, és ezt, hogyha ide betöltjük, és lefuttatjuk, akkor azt látjuk, hogy a korábbi értékhez képest egy picit magasabb lett ez a vonalmenti érték, ami elsőre furcsának tűnik, mivel hogy azáltal, hogy rétegek kerültek a betonra alulról, fölülről is, bár alulról kicsit jobb a hőátadás, tehát onnan lehet, hogy növekszik az elszállított hő mennyiség, de mégis kicsit furcsa, hogy magasabb érték adódott a vonalmentire. Viszont, hogyha azt is megvizsgáljuk, hogy ugyanaz a fal most már nem 1 méter magas, hanem másfél centivel alacsonyabb a felső, illetve 1 centivel alacsonyabb az alsó, mivel hogy most a födémünk nem 20 centi, hanem 22,5 centi, tehát belső méretekkel számolva azt láthatjuk, közben vegyük elő az ábrát is. Tehát eredetileg, hogyha nem számolnák a hőhiddal és a falban a nem egyenletes hőáramlástól is eltekintenénk, akkor azt mondhatnánk, hogy hát igazából itt egy 20 cm-es darabbal nem számoltunk korábban, most egy
nagyobb darab, tehát ez okozza azt, hogy növekszik egy picit a vonalmenti érték. Amúgy pedig itt ha ezeket a görbéket itt megnézzük, azt is látjuk, hogy most már nem szimmetrikus, mivel hogy az alsó meg a felső rétegnél mind a hővezetési tényező, mind a vastagság, mind az alfa érték már eltérő. Ez egy picit módosítja a projektünket. Ugyanígy megint erről a szerkezet számításáról is elkészítem a képet, illetve megjegyzem, hogy 383 ezred, tehát 383 ezred, és az új képpel készítettük el ezt a második szerkezetet.